Sziasztok! Én Renátó vagyok, a mai videóban pedig az új Samsung Galaxy S24 Ultrát mutatom be nektek. Egy hétig használtam, gondolkoztam, hogy milyen bevezetőt mondjak, igazából az volt bennem, hogy mégis miért vennél mást ennyi pénzért? Ennyiért ez a leginkább komplett, leginkább kiegyensúlyozott csúcstelefon. Én ezt gondolom, de aztán úgy voltam vele, hogy akkor majd elfogultságot fognak kiáltani egyesek a kommentekben. Aztán közben megjelent MKBHD videója, pontosan ugyanezzel a címmel, mint ami a fejemben volt, szóval, hogyha neki lehet, akkor nekem miért ne? Ebben a videóban elmondom, hogy szerintem miért ez a jelenleg kapható legjobb csúcstelefon 6000 forintért. Kezdjünk! A kicsomagolás élményeit nem a körítésen van, az biztos, ugyanis a telefonon kívül egy kis dobozkában 2 füzetecskét, SIM-tűt és egy töltőkábelt találunk. Az élmény itt az, hogy egy zseniális telefont emelsz ki a dobozból, és a titánkeretet megérintve, majd kiemelve és érezve a súlyát egyből meg tudod mondani csukott szemmel is, hogy na igen, ez azért egy elég komoly cucc, valamit mégiscsak kapsz a rakat pénzedért cserébe. A design az szinte semmit sem változott, dimenziók tekintetében is szinte megegyezik az S23 Ultrával. Ami változott és szemmel látható, érezhető, hogy az iPhone Pro modellekhez hasonlóan az S24 Ultra is titánium keretet kapott, valamint, hogy végre megszűnt a kijelző oldalsó lekerekítése, azaz abszolút szögletes lett a telefon, lekerekített kerettel, teljesen sík kijelzővel. Én ennek személy szerint nagyon örülök, mert így javult a kezelése. Szerintem remekül néz ki, főleg ebben a lilában, de egyébként van még szürke, fekete, sárga és világoskék. Ami kevésbé látható elsőre, de használat közben feltűnő, az az üveg, ami védi a kijelzőt. A Corning legújabb fejlesztése, Gorilla Armor van a készülékben, ezzel most találkozok először. Ez nem csak, hogy a legerősebb eddigi üvegük, kapott egy spéci tükröződésmentes bevonatot is, ami tényleg eszméletlen jól működik. Ha megvilágítjuk vagy rásüt a nap, láthatóan kevésbé tükröződik, mint az eddigi telefonok, amiket valaha is teszteltem. A kijelző ugyanazt a képátlót kapta, mint tavaly, egy nagyon kicsit több pixellel. VQHD a maximum felbontás, brutálisan megnövelt fényerővel, ami tényleg minden körülmény között tökéletesen leolvasható, 2600 nit, ez egy eszméletlen nagy fényerő, és nagyon alacsony a minimuma is, így teljes sötétben is kellemes a telefon használata. Ez a panel egyszerűen csúcs, én nem hiszem, hogy lenne ennél jobb kijelző jelenleg mobiltelefonban. Gyönyörű, lehengerlő képminőséget ad, teljesen mindegy, mit nézel rajta, és a tükröződésmentes bevonat is tényleg működik. Egyszerűen top. A Pixel 8 Pro az, ami szerintem maximum meg tudja közelíteni így szubjektív véleményem szerint. Én nem is tudom egyébként, hogy hova lehet még fejlődni, mert az emberi szem már nem nagyon tud különbségeket tenni ezen a szinten. A kijelző alatt az ultraszónikus ujjanyomat olvasó van, kényelmes helyen, szuper gyors, pontos működéssel. Mondhatjuk, hogy a legjobb a kategóriájában, de azért az Apple-féle Face ID azért az még mindig kényelmesebb. De ha már az érintések, a haptikus visszajelzéseket ennél a telefonnál külön kiemelném, az egyik legjobb ilyen megoldás, gépelés nagyon kellemes, nagyon jók a visszajelzések és pont ott, ahol megérinted. A hangzásról természetesen Dolby Atmos képes hangszórók gondoskodnak a Samsung-féle adaptív hangzással. Azt kell, hogy mondjam, brutál. Hallgattam rajta mindenféle zenét, modernet, klasszikus zenét, rap zenét, néztem rajta filmeket, és mondom, úristen, ez egy telefonból szól, hát van olyan laptop, ami nem szól így, elég komoly a hangzása, hangos, tiszta és van mély is, szóval én azt mondom, hogy a legjobb. Hardwareből a Qualcomm idei csúcscsípjét, a Snapdragon 8 Gen 3-at kapta meg, abból is egy 4 Galaxy változatot, ami egy kicsit még túl is van húzva. RAM-ból 12 GB van, és 256 vagy 512 GB-os, illetve 1 terás tárhely opció érhető el idehaza. Nos, nagyon nagy erő van a telefonban, a benchmarkokon első helyeket hoz el szinte az összes teszten,
Nagyon erős mind a CPU, mind a GPU teljesítménye. Ray Tracingben mondjuk nálam az Exynos 2400-zal szerelt sima S24 az meg tudta fogni, de minden másban top of the chart, beleértve az A17 Pro chipet is. Így gondolom azt nem is kéne megemlítenem, hogy a rendszer mennyire gyors. Ami viszont súlyos, hogy ennek a teljesítménynek ára van, mégpedig a melegedés. Masszív terhelés alatt gyorsan melegszik és veszi vissza az órajeleket, és így egy sima wildlife stressz teszten is gyalázatos 44%-os stabilitást tud elérni, azaz a teljesítménye több mint a felét elveszíti a hő miatt, hogyha meg van hajtva. Teljesítményben utolérte az Apple Silicont, viszont stabilitásban és fogyasztásban nagyon messze van tőle. Ami viszont jó hír, hogy normál használat esetén ez az extreme throttling ez nem jelentkezik, ez csak tényleg az ilyen szélsőséges használati módok esetén fordul elő, amikor mondjuk stressztesztet futtat vele az ember. Viszont játékok, valamint általános használat, kamerahasználat közben ilyen abszolút nincs. Egy kicsit melegszik, langyos lesz a hátlap és a telefon teteje, a keret, de nem lesz tűzforró, szóval ez rendben van. De évről évre, ahogy egyre erősebbek a csipek, egyre nagyobb az órajel, egyre jobban melegszenek, a passzív hűtések azok már nem nagyon tudják ezeket kordában tartani, úgyhogy hát előbb-utóbb ki kéne találni valamit erre. Adatkapcsolat terén napra kész a készülék, 2 nanoSIM mellett van eSIM, Wi-Fi-ből van 7-es szabvány is már, Bluetooth-ból pedig 5.3. A GPS, a jelerősség, a hívások minősége kiváló, de szerintem ez itt nem is lehet kérdés. Az üzemidőről egy 5000 mAh-órás aksi gondoskodik, a készülék pedig relatíve takarékos, így üzemidő para az nincs. Erős használattal is simán megvan az 1 nap, gyenge használattal akár a 2 is elérhető. Nálam a napi átlagos kijelzőidő körülbelül 4 óra szokott lenni, és VQHD felbontáson, Always On Display bekapcsolása mellett is egy nap végén ilyen 30-40% közötti töltésem szokott maradni, ami szerintem elég jó. A PCMark üzemidő teszten csúcstelefonokhoz képest elég derekosan szerepelt, a jobbak között van, pedig a teszt VQHD felbontáson ment le. A töltés az már ugye más tészta, 45 watttal tud tölteni vezetékesen, 15-tel vezeték nélkül és 4,5 wattos visszatöltési lehetőség is van a hátlapon. Nos, a töltési idő azért a 600 000-es árcímkével már cikinek mondható, a teljes töltés 1 óra 13 perc. De fun fact, adapter ugyan nincs a csomagban, viszont előrendelésben a Samsung webshopján egy töltőadapter volt az ajándék a telefon mellé, de érdekes módon mindössze csak 35 wattos, mikor a telefon 45 watttal tud tölteni. Hát ügyesek voltak a marketingesek. Szoftver. Ez a telefon legjobban reklámozott aspektusa az új mesterséges intelligencia funkciók miatt. Ezek azért eléggé jó dolgok, igaz, nagy részük a Pixel telefonokon már elérhető egy ideje, illetve jelenleg a teszt készítésekor a magyar nyelvet ezek a funkciók még nem támogatják, bár állítólag még idén érkezik a magyar nyelv támogatás az AI funkciókba. Videókat, hangokat tud leíratozni, vagy szövegeket tud összefoglalni. Van élő fordítás beszélgetésnél, mint egy fordítógép gyakorlatilag, vagy élőben telefonhívásokat is le tud fordítani, ezt megjelenéskor 13 nyelven tudja. Android Auto használata közben az AI az üzeneteidet össze tudja foglalni pár szóban, és akár megfelelő válaszokat is tud írni, persze magyarul még nem. A Samsung billentyűzetre is beköltözött a fordító, lehet más nyelven írni, és az üzeneteket is le tudja fordítani, vagy a megírt szövegeken tud javítani, vagy stílusjavaslatokat adni hozzá, ezeket persze ki lehet próbálgatni, de mint mondtam, magyarul jelenleg még nem. Weboldalakat is össze tud foglalni, hogyha nem akarsz elolvasni egy hosszú cikket időhiány miatt, de viszont mégis érdekelne, a lényegét az kivonatolja néhány pontban, és ez már magyarul is megy, hát ez egy elég jó funkció, én rászoktam erre bizonyos témáknál. A kép alkalmazásba beköltözött a Google Search, ami így sokkal intuitívabb. Csak bekarikázol valamit egy adott képen, és rákeres a Google-ben. Például megtetszik mondjuk egy tárgy, és rákeresve kiadja, hogy mi az,
épületre keresve megmutatja, hogy az mi pontosan, vagy akár mondjuk sportolóra is lehet így keresni. Ezek a funkciók elég komolyak, és persze a Google Lensben ezek eddig is voltak, de a Samsung is sokkal intuitívabban megoldotta úgy, hogy bármely felületről egyből működik, nem kell külön a lenzt megnyitni és oda feltölteni a fotókat. A fotószerkesztés is bővült, ki tud bővíteni képeket az AI segítségével, hogyha mondjuk képarányt változtatsz, vagy elforgatsz, és úgy nincsenek meg a kép szélei, na ő generál oda valamit, de akár tükröződéseket is el tud tüntetni képekről. Áthelyezni, átméretezni is lehet tárgyakat és embereket, a helyüket pedig kitölti, és többnyire ezek elég jól működnek. Nyilván ezeket a funkciókat a Google-el közösen dolgozták ki, és igazából nem tudom, hogy mi jön még, de hát elég teljes a szoftver már önmagában is, és ugye ezeken felül még van DeX is, ami megint csak egy zseniális találmány, no meg a többi Samsung funkció, akár csak a Knox eszközvédelem például. No meg a multitasking, az ablakok kezelése is kiemelkedő a Samsungokon. A szoftver egyébként One UI 6.1 felülettel Android 14-en fut megjelenéskor, 7 év szoftver és 7 év biztonsági frissítés garantál a Samsung a telefon mellé, ami egészen elképesztő, Android 21-ig érkezni fog rá minden frissítés. A szoftver szuper stabil, rengeteg funkcionalitással, személyre szabási lehetőségek is vannak benne, akár harmadik féltől is, mint például a Good Lock, amivel még a beállítások menü is szétmódolható. És akkor ugye még az S Penről nem is beszéltünk, amik mindezeken felül elérhetők ennél a telefonnál, csak ki kell húzni a tollat a készülék aljából. No meg végre megcsinálták, hogy Instára feltöltve a minőséget ne tömörítse, most már HDR is felmehet, ami eddig csak az iPhone-ok kiváltsága volt. Hát tényleg elég top, Androidból így, ezen a kijelzőn, ezen a telefonon és S Pennel egyértelmű számomra, hogy ez a csúcs, és azért én eléggé hardcore iOS felhasználó vagyok, de lesz jó pár dolog, ami hiányozni fog, miután ezt a telefont visszaadom. Kamerák terén a szenzorok és a lencsék egy kivételtől eltekintve változatlanok maradtak, ami változott, hogy a 10 megapixeles, 10-szeres optikai zoommal ellátott kamerát egy 50 megapixeles, de 5-szörös zoomra képes egységre cserélték, akár csak az iPhone 15 Pro Maxon. Rájöttek, hogy a 10-szeres zoomot nem igazán használja senki, a pixel méret és a felbontás is kicsi volt, nem volt túl jó képe, főleg éjjel. Az új 50 megapixeles, nagyobb méretű pixeleket és nagyobb felbontást is kapott, 10-szeres zoomra is képes egyébként, az 5-szörös optikain felül a többit az kroppolással éri el. A felhozatal így egy 200 megapixeles elsődlegesből, 12 megapixeles ultraszélesből és 10, illetve 50 megapixeles telefotóból áll össze, az előlapon pedig 12 megapixeles szenzor teszi a dolgát. A kamera app rengeteg mindent tud, van profi mód is, teljesen manuális beállítási lehetőségekkel, nyers fotók is készíthetők természetesen, valamint van nagy bitsebességű videó, HDR10 Plus és 360 fokos hangfelvétel lehetősége is, no meg persze a mesterséges intelligencia sem marad ki. Tavaly, amikor kamerás összehasonlító videót csináltam, az S23 Ultra nyert nálam akkor, most ugyanazokkal a kamera hardverekkel, de jobb képfeldolgozó algoritmussal igazából ugyanerre számítottam. A képeket alapbeállításokon készítettem, ez 12 megapixelt jelent, de 24 és 50 megapixeles opció is van a még több részletért. Nos, az elsődleges képei szerintem hát nincs kérdés, kiemelkedőek, sok a részlet, a kép éles, a színek pazarok, a dinamika az nagyon erős, pedig direkt erőltettem vele a nehéz szitukat. Mivel a telefotónál 3, 5 és 10-szeres mód is van, ezért a képeket most szokásomtól eltérően egymás mellé teszem, hogy jól látszódjanak. Szerintem itt sincs kérdés, a képek remek minőségűek, még a 10-szeres zoom esetén is, ami már ugye 5-szörös optikai és 5-szörös digitálisból tevődik össze, AI és mindenféle dolgozik rajta, több képből rakja össze, szerintem elég jók. 100-szoros digitális is van, meglepően jó, nézzétek meg, hogy mit be tud fogni ultraszélestől 100-szorosig. Ja, és telibe süt szemből a nap, a dinamika tartomány mégis tökéletes. Az ultraszéles is jó képeket csinál, konzisztens, a színkezelés, a dinamika, minden téren elégedett vagyok, nem tudom, hogy hol köthetnék bele. Van autofókusza is, így makrozni is lehet vele.
A portré mód gyönyörűen dolgozik, van 1, 2, 3 és 5-szörös portré lehetőség is, mindegyiknek megvan a maga stílusa, szerintem baromi jó a végeredmény. A selfie pedig részletesek, szép képeket csinál, brutál jó dinamikatartománnyal. Ennél a képnél például teljesen telibe tűzi a nap, mégis le tudja kezelni. Éjszaka gyorsan készülnek a fotók, ha az éjjeli mód bekapcsol, az is csak jellemzően max. 1-2 másodperces képkészítési időt feltételez. Az elsődleges kifogástalan, a képek nagyon jók. Az ultraszéles képei is remekül sikerülnek, de azért kevesebb a részlet, és jóval több a zaj, és a fehér egyensúlyt sem találja úgy el, mint ahogy az elsődleges. A telefotó egységek közül az új 5-szörös az jobban dolgozik, mint a korábbi 10-szeres, ami konkrétan nem volt túl jó, most viszont elég jó képek készíthetők vele, de a 3-szoros sem kell, hogy szégyenkezzen. Ezek a fotók a telefotó egységekhez képest éjjel meglehetősen erősek. Videózni 8K30 képkockával is lehet a fő, valamint az 5-szörös telefotó egységgel, a többi hátlapi kamera, valamint a selfie kamera 4K60 képkockát tud maximum. Videózni remekül lehet a készülékkel, nappal mind a 4 hátlapi egység ügyesen dolgozik. Jók a színek, a részletek, a stabilizálás, a dinamikatartomány, egyébként a hangminőség is remek, a kamerák között pedig lehet váltani videózás közben. A telefotó kicsit szemcsésebb, főleg a 10-szeres nagyításban, de én nem tudok belekötni ezekbe sem. Éjszakai felvételek terén azért valami javulás érezhető, de még mindig nem éri el az iPhone-ok vagy a Pixel 8 Pro szintjét. Az elsődleges abszolút korrekt, minőségi felvételeket készít, az ultraszéles azért az már elég zajos és szétesős, nekem nem tetszik, a telefotók pedig szó-szó, zajosabbak, szemcsésebbek, de egyébként használhatók, de itt azért még lehetne mit dolgozni rajtuk. Éjszakai videózásban nem nevezhető teljesen csúcsnak, ennél vannak jóval jobbak. Szóval nézzük összességében. A kialakítás első osztályú, a design az vagy tetszik, vagy nem. A kijelző az szerintem abszolút legjobb, biometria terén az iPhone azért jobb, viszont a hangzás az megint csak itt a legjobb, teljesítményben pedig ettől feljebb csak a kifejezetten gamer telefonok vannak ugyanezen csippel. A szoftver az eszméletlen jó, az AI funkciók már most is jók, hamarosan pedig lesz magyar nyelv támogatása is. A szoftveres támogatás 7 éves, ami remek. Az üzemidő szerintem nagyon jó, soha nem kellett aggódnom a töltöttség miatt, a kamerák pedig jók, abszolút konzisztensek, no meg ugye ne feledkezzünk meg a beépített S Penről sem. A töltési idő az ezen a szinten gáz, de ennyi igazából, más negatívumot nem találok benne. Ja, és árban is csökkent, 600 000 forint a legolcsóbb idén, ez a 12/256-os, de előrendelésben tárhely duplázást adtak, azaz 512 GB-s tárhely 600 000-ért, plusz egy töltőadapter ajándékba. Előrendelés után a listaár 650 000 az 512 GB-s és 750 000 az 1 terás változat esetén. Persze ez brutál sok pénz, de ahogy tavaly az S23 Ultrát tartottam a legjobb telefonnak, idén egyértelműen ez a top telefon, ami évelején megvásárolható, és ami a legjobb, az sosem olcsó. De egyébként az S23 Ultránál csak egy kicsit lett jobb, egy kicsit csiszoltak rajta, semmi nagy újdonság, de mégis nagyon kiadja így az egész egyben. Hogyha külön nézzük egyes részleteit, akkor lehet jobbakat találni, talán vannak jobb kamerák így külön-külön, meg jobb teljesítmény egy vérbeli gamer telefonnál, ugye a jobb hűtés miatt, de így egyben az egész csomag összességében itt a legjobb, ebben biztos vagyok. Évek óta iPhone-t használok, ennek az iOS a fő oka, valamint hogy MacBookot használok, és ugye ezek együtt nagyon jól összedolgoznak, de hát most először gondolkoztam el nagyon komolyan, hogy az S24 Ultra esetén akár még vissza is válthatnék Androidra, pedig ráadásul én a kompakt telefonokat szeretem, és hát ugye ez nem az. És nálam ez tényleg nagy szó, mert eddig nem igazán tudtam volna elképzelni magam nem iPhone-t használva. Az, hogy kinek éri meg hogy kinek van rá pénze, ugye az egy dolog, de az biztos, hogy aki megteheti, és aki a legkomolyabbat akarja, annak az S24 Ultrát jó szívvel tudom ajánlani, aki pedig beéri a majdnem legkomolyabbal, az S23 Ultra már jóval olcsóbb lett 2024-ben. De persze olyan is van, aki szerint ez a legszarabb telefon a világon, hát nem tudom, hogy ő vajon mit használhat, de oké. Ti mit gondoltok róla? Beszéljük meg a komment szekcióban.
Köszönöm szépen a figyelmeteket, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek, dobjatok rá egy lájkot az algoritmus miatt, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha érdekel a tech. Köszönöm szépen még egyszer is, viszlát a következő videóban, sziasztok!